Sziasztok, Józsi vagyok, az Úszófisz csatornát nézitek, és ma egy irodai egér van előttem. Arról fogunk beszélni, hogy vajon megéri-e ezeket a felső kategóriás, esetünkben például 30 000 forintos egereket megvásárolni, akár javítani, és miért van az, hogy időnap előtt úgy érezzük, hogy tönkre mennek, hiába írnak rájuk 10 000 kattintást, hogy addig jó lesz, meg addig hibátlanul fog működni, mégis azt tapasztaljuk, hogy 1-3 év után tönkre megy, élvezzük, hogy nagyon halk, tényleg nagyon jól működik, de tök hamar előjönnek ilyen hibák, hogy lenyomásnál duplán kattint, akár kihagyérzékelést, stb. Egészen messziről fogom megközelíteni ezt a témát, miközben elkezdem szerelni. Azt tudni kell, hogy ugye én egyszer már szétszettem ezt, hogy megnézem, hogy milyen switch van benne, és emlékeim szerint csak ráhajtottam, és nem is ragasztottam vissza, meg nem is raktam vissza teljesen a csavarokat. Tehát sokan úgy érezhetjük, vagy úgy gondolhatjuk, hogy ha már 30 000 forintot kiadunk egy egérért, akkor az kivisz minket a világból, és bármeddig lehet őket használni, hát sajnos nem így van. Ugye a kényelemnek ára van. Az, hogyha megvesszük ezeket a nagyon halk switches egereket, azzal sajnos azt is kockáztatjuk, hogy időnap előtt akár ezek tönkre tudnak menni. Mire gondolok itt? Ugye ahhoz, hogy egy egérhalk legyen, ahhoz a benne lévő switchnek, a komponenseinek is vagy puhábbnak kell lenniük, vagy gumírozottnak kell lenniük. És értelemszerűen ezek sokkal-sokkal jobban kopnak, mint azok a variációk, amelyikek nem erre vannak optimalizálva, hogy halkak legyenek. Mutatok is nektek itt egy random csomag, ebben van mindenféle mikrokapcsoló, mutatok is nektek valamit. Tudni kell, hogy ugyanilyen van mikrohullámú sütőkbe, bármilyen elektromos kütyűbe, amit megnyomkodsz és egy kattanó visszajelzést hallasz. Ennek ezerféle mérete és variációja van, de összességében őket találjuk benne. Ez ugye egy lenyomható mikrokapcsoló, belül van egy membrán, ami lenyomás hatására zárja az áramkört, és ugye egy erős membrános kattanást lehet hallani. Ezzel szemben most szétszedjük, mindjárt keresek egy szerszámot. Ja, hogy még be is volt ragasztva, nem elég, hogy rá volt reszelve, még be is volt ragasztva. Na, szóval ezzel szemben például ezek a mikrokapcsolók, ezek a silent módos mikrokapcsolók, ezeknek szinte semmi hangjuk nincs. El tudjuk képzelni, hogy mekkora különbség lehet belül, hogyha ebbe egy vastag membrán egy nagyot pattan, mint ebbe, ami egy nagyon finom picike kis hangot ad ki. A mikrohullámú sütős példát felhozva, ezt tegnap szereltem ki egy mikrohullámú sütőnek a start gombjából. Tudjátok ti is, hogy vagy ez a start gombja, tudjátok ti is, hogy ez az a gomb, amit mindig, hogyha megnyomsz, akkor 30 másodpercet ugrik előre, ugye ezt léptet, és hogyha meghallgatjátok, ez már hol érzékelt, hol nem. Hogyha szétszedem, azt mindjárt megmutatom nektek, ezeket a kis füleket mindjárt levágom, és megmutatom nektek a membránt. Tehát, így van szétszedve. Ha megnézitek, ez maga a tokozat, ugye ezek a lábak vannak, hát most kicsit megégett ugye a kiforrasztásnál, de ezek a lábak vannak a nyákra ráforrasztva, és ezt a középérintkezőt, ez egy sima fémlap, és ezt a két oldali érintkezőt, ez is sima fémlap, ezt a kettőt kell zárnunk, ugye így történik meg a kapcsolás. Ezt úgy érjük el, hogy lenyomásnál, ahogy lenyomjuk a gombot, a gomb közepén van egy kis kiálló pöcök, és azzal ezt a membránt nyomjuk le. És ez adja ki azt az érdekes pattanó hangot. Ha átfordítom, akkor itt meg is látjátok, hogy miért ment tönkre. Ez egy 6 éves mikrohullámú sütő volt talán. Azért ment tönkre, mert itt középen, ahol folyamatosan érintkezik, a középérintkezővel, hogy oldalról zárja az áramkört, fogta magát, és elkorrodálódott. Ez effektív javítható, hogyha ezt megcsiszoljuk,
és újra összerakjuk, de olyan filléres tétel egy ilyen mikrokapcsoló, hogy senki nem fog ilyennel szenvedni, hanem fogja és kicseréli, és a mikrohullámos ütő újabb 5 évet gyönyörűen el fog muzsikálni. Na, de térjünk vissza a silentes megoldásokhoz. Ugye ezeknél a fajta megoldásoknál már nem csak egy membrán van benne, hanem hangcsillapító gumi, műanyag, ilyen extra ütközők, hogy teljesen tompítsa a hangot, és ez a membrán is sokkal-sokkal vékonyabb, mert értelemszerűen minél vastagabb a membrán, annál nagyobb hangot ad ki. És ugye ez okozza azt, hogy hát a család mikor alszik, vagy éppen már nyugovóba tér, és te otthon az egeret izomból püfölöd, mert mondjuk a WoW-ba valamit meg akar szépen nyírbálni, akkor rád fognak szólni, hogy hát figyelj ide, szeretnénk pihenni, hagyd ezt abba, utána nézel a piacon, hú, nagyon silent egér, így, meg úgy, meg amúgy, megveszed a legdrágábbat 30-40-50 ezer forintért, és aztán csodálkozol rajta, hogy 1-2 éven belül, vagy akár 3 éven belül elkezded azt tapasztalni, hogy duplán kattint, vagy nem is kattint. Mi a megoldás? Hát a Logitech az tök jól megoldotta ezt a témát, mivel egyedi saját switchet használ, ami nem beszerezhető, viszont nagy szerencsénkre vannak alternatív megoldások. Én ebben a javításos projektben ez a Kyle márkát választottam, ezek is silent switchek, egy picivel más, hogy nem ugyanúgy néz ki, de a magasság, a kialakítás teljesen ugyanaz, és ha meghallgatjátok, akkor ez is teljesen néma. Viszont nem tudom azt mondani, hogy ez is, most ezt ki fogjuk cserélni, és hogy kiviszi a világból, mert nem. Ezek a switchek, ezek nem tudnak sajnos többet. Egy pár év után előjönnek nála a hibák, és egyszerűen cserélni kell őket. Most rendeltem egy ilyen 10-es pakkot, a tulajnak ki fogom cserélni mind a két oldalt, utána a maradék 8-at szépen így berakom neki az acsiba, elküldöm, és hogyha legközelebb javítatni szeretné a kedvenc irodai egerét, akkor már egyből úgy tudja nekem elküldeni, hogy figyelj Józsi, itt az alkatrész, itt van a switch, az egér, csináld meg, forrasd ki, forrasd be egy újat. Szóval látnunk kell azt, hogy a kényelemnek, vagyis a kényelem mögött egy olyan technológia van, ami egészen kényes. Szóval itt nem arról szól, hogy a gyártók direkt szemetet akarnak árulni, vagy ilyesmi, hanem itt igazából arról van szó, hogy annyira sok komponens, extra dologra van ahhoz szükség, hogy finomítsunk, hogy professzionálisabbá tegyünk egy-egy eszközt, hogy minél több mindent belerakunk egy-egy eszközbe, és minél finomabbra, professzionálisabbra csináljuk meg, annál sérülékenyebb lesz. Most kiszerelem a belsejét. Jó, hogyha megnézitek, akkor igazából 2 láb van, ezeket kiforrasszuk, kivesszük a régit, berakjuk az újat, és akkor tud is tovább üzemelni. Ugye itt csak annyi történik, hogy egy egér lenyomás, ahogy mutattam is, a 2 pontot zár igazából, itt meg is tudom mutatni, ugye a szétszedetten, ugye az egyik az a középső lábat érzékeli, a másik, meg a valamelyik szélsőt, ugye az 2 szélső az egybe van kötve, teljesen mindegy, ugye itt úgy jön ki, és ez egy 4 lábú megoldás volt, amit az előbb mutattam, ebben viszont 2 lábú megoldás van, de igazából annyi történik, hogy ezt a 2 pontot zárjuk lenyomással, és így működik maga a switch. Jó, ezt kiforrasztom. Ugye most az nehézséget próbálkozok úgy dolgozni, hogy ti is lássatok bele valamit.
Jó, kint vannak a switchek, és akkor már csak a furatokat kell kitisztítanunk. Ugye segítségül hívjuk a lónszippantót. Kicsit besegítünk neki, átmelegítjük a lapot, hogy a furatba hiába rakjuk ezt ugye be, hirtelen lehűlhet, ahogy szívjuk ki. Hát, hogy ebből keveset fogtok látni, de végeredmény látszani fog. Kicsit átmelegítem, ne hűljön le olyan gyorsan. Látjátok, most le is sült, még nem volt elég meleg, és egyből visszadermedt, mikor elkezdtem szívni. És ha azt látjuk, hogy benn maradt egy nagyon kicsi ón, akkor rakunk még oda egy csöppet, frissítsük fel, és úgy sokkal könnyebben ki lehet szedni a régi ónt kis felfrissítéssel. És ennyi. Jön egy kis takarítás. Furatok ugye kitisztítva, és akkor már mehetnek is be az új switchek. És ahogy látjátok, gyönyörűen felül. Jó. Először ráforrasztok egy pontot, aztán beigazítom, hogy középen legyen. Másik oldal szintén zenész. Jó, és tökéletesen láthatóan a helyükön vannak. Szépen feltámaszkodik megadott pontokon. Ugye azt is meg tudjuk nézni, hogy az előre felrajzolt helyén belül van. Ugye a nyákon jelölve van, hogy hol kell lennie. Igazából ez így a tökéletes. Most annyit csinálunk, hogy egy picit még itt körbe takarítjuk, mindjárt keresek egy csipeszt. Itt is van. Nem ezt. Ezt a csipeszt. Ez direkt olyan szivacs, ami ilyen forrasztáshoz van kitalálva. Ilyen speciális nano-cleaning, akármicsoda, ez NC800 néven találjátok meg. Szépen összeszedi az ott maradt flaxot, és nem marad csúnya a nyáklap. Mindig takaríts magad után, hogyha forrasztasz, azért igényes munkát próbáljunk meg kiadni a kezünkből, akár magunknak is. Jó. Szépen lepucoltuk. Megszárad. És ha megnézitek, észre se lehet rajta venni, hogy bárki hozzányúlt volna. Na, és akkor most elkezdjük visszaépíteni. Igazából ugyanaz a metódus, mint a szétszedésnél volt. Adja magát, ugye, hogy hol kell csavar. Itt is, ha jól megnézitek, akkor jelölve van a nyákon az a fehér kör alakú jelölés, ahol a nyák volt rögzítve. Ugye ezt azért szokták a gyártók, egyébként laptopoknál is meg lehet, meg telefonoknál is figyelni, hogy
így különböztetik meg a belső csavarozásokat a külső csavarozásoktól. Jó, és akkor összeállt. Ugyebár 4 csavarnak kell lenni az asztalunkon, hogyha mindent jól csináltunk, akkor 1, 2, 3, 4 csavar van az asztalunkon. Ezt érdemes mindig leellenőrizni, valamit szétszettünk, hogy minden csavar benne legyen, úgy legyen összerakva. Én azt gondolom egyébként, hogy ennél fontosabb kevés dolog van, mint hogy igényes munkát adjunk ki a kezünkből. Természetesen hibázni lehet, de ez legyen egy minimum. Jó. Meghallgatjátok. Továbbra is egy elég halk egeret kaptunk. Igazából. Jó, ez már jóformán hangot csak akar kiadni most. Lehet, hogy a melegítés meg is oldotta neki az életét. De alapjába véve megjavítottuk az egeret. Ami még hátra van, ezeket a párnákat visszaragasztjuk. Ez úgy történik, hogy kevés hővel, nem sokkal, kifejezetten kevés hővel, és ilyen átlátszó mobiltelefonokhoz, ilyenekhez használt ragasztóval visszaragasztjuk a helyére. Ugye a gyári ragasztó is tartana, de én azért szeretem stabilra csinálni ezeket a dolgokat. Így. Na. Így. Jó, kapott egy kis átlátszó ragasztót, ugye ez igazából bárhonnan tök könnyen leszedhető, meg meleggel oldható, viszont amíg alkohol meg ilyenek nem érik, addig tök jól tapad. Igazából a legtöbb telefongyártó is hasonló megoldás használ. Ugye itt is láthatjátok, ahol itt egy picit összekentem, ezt ahogy végzek az összeragasztással, ezt gyönyörűen le fogom tudni majd törölni, mielőtt készre nem szárad. Jó. Most adunk neki egy nagyon kicsi hőt. Már csak azért, mert ahogy ez a rész itt felhajolt, ez értelemszerűen egy picit lágyuljon a helyére. Illetve a gyári ragasztó egy picit olvadjon fel, és akkor ne csak a mi ragasztónk legyen ott, hanem a gyári is. Jó, ez olyan apró dolgok, ami megkülönböztet egy jó szerelést egy összecsapástól. És látjátok, sem eddig se tart, kéznél van minden, fel van az ember rá készülve. Oké. Jó. Megfújjuk a már használt papírt. Rakunk rá egy kis izopropilt. És ennyi. Gyönyörűen leszedi a felesleget, amit esetleg sikerült mellé kinyomnunk. Természetesen ettől függetlenül a tesztelés után fog kapni egy teljes külső tisztítást is, még a javított egér mielőtt visszakerül az ügyfélhez, de a ragasztót még így frissébe eltávolítjuk, még itt van egy pici. Ugye ez nem egy pillanatragasztó, ami nyomót hagy, megfog, stb. Ez kifejezetten csak ilyen apró munkákra való. Jó. Hát és igazából ez, ahogy látjátok, ugye a csavarjukoknak ugye alapvetően azok látszanak, de természetesen, hogy látszanak, mert ugye itt ki van vágva, itt ki van gyengítve az anyag, viszont mivel vissza lehet szépen ragasztva, ezért a mozgást már nem fogja gátolni ez a probléma, hogy ez gyárilag is rajta van. Jó. És akkor még egyszer utoljára megmutatom nektek. Szerintem nagyon halk. Döntsétek el tőle, szerintetek megéri egy 30 000 forintos egeret így megjavítani. Én azt gondolom, hogy mindenki el tudja dönteni, ezt megcsinálja otthon magának, vagy rábíz olyanra, aki már látott elektronikai cuccot. De hogyha betartjátok azokat, amiket itt a videóban bemutattam, igazából ti magatok is otthon simán meg tudjátok csinálni.
Ha van ehhez kapcsolódóan hozzászólásotok, kérlek tegyétek meg a komment szekcióban. Ha tetszik, amit csinálok, és támogatnátok a munkámat egy feliratkozással, azt megtehetitek. Hogyha úgy érzitek, hogy anyagilag is támogatnátok a munkásságomat, akár egy kávéval, akkor a szuperköszönet vagy a csatornatagság funkció már elérhető a csatornán. Nagyon szépen köszönöm, hogyha támogattok. A lájkokat és a kommenteket azt még annyira megköszönöm, nagyon szereti az algoritmus, és ha bármi kérdésetek van, azt tegyétek fel a komment szekcióban. A következő videóban találkozunk, sziasztok!